Sziasztok! Ez a vicces videó! És vicces? Vivar, vivar, rákjú! Vivar, vivar, rákjú! Hello mindenkinek! Itt az első videómat csinálom. Nagyon meglepődtem, hogy végre sikerült regisztrálnom a YouTube-ra. Hát nagyon-nagyon nehezen. Mindegy. Az a lényeg, hogy Tölgyesi Tamás Ádám vagyok, azaz Tölgyesi Ádám, ahogy a YouTube-ra regisztráltam. És Gamer, vagyis hát ez volt az első nevem, amit akartam, na mindegy. PS2-n és PC-n fogunk majd játszani a második videóban, de az elsőben csak kis beszélet tartok, tehát majd még nem tudom. PC-n a Shrek 2-vel fogunk játszani, azt ígérem, és hát nem ígérem, az ugye CD-n van meg. És még fogunk Happy Wheel szerzni, és na mindegy, erről ennyit. És nem ígérem, hogy a játékokat végigjátszom. Mondjuk akkor még Szevasztok! Az én nevem Ákos. Ez az első videó. Az első videómban arról lesz szó, hogy mi lesz a többi videómban. Lesz Minecraftból lesz Survival, Hardcore szerverek, és akkor lesz Minecraft gameplay sorozat, Need for Speed, és Minecraft chatület persze, ha akar. És biztos lesznek Baki videók is, mert abból van elég. Akkor, ha tetszett a videó, nyomjatok egy lájkot, és ha akarjátok, kommentelhet. Ennyi volt az első videó. Szevasztok! Sziasztok, én Pop Evelyn vagyok, és most már el fogom kezdeni saját YouTube csatornámat. A tegnap már feltöltöttem a videót, az a címe, hogy a körömrakjaim. Remélem, hogy tetszett a videó, ha tetszett, akkor lájkoljátok, kommenteljetek, hogy milyen videókat szeretnétek, ja, és persze iratkozzatok fel. Sziasztok! Remélem, hogy fel fogtok iratkozni, és engem is meg fogtok szeretni. Azért kezdtem el ezt a YouTube csatornát, mert sokan láttam, hogy csinálják ezt, és én el akartam kezdeni. Sziasztok! Sziasztok! Jobb videó. Első videóm, szóval légy szíves, ne fikázzátok. Viszont építő, és mondják azt Sziasztok! Ez az első videóm, viccek, játékok, könyvek, újságok, kurák. Ez egy kis ilyen vegyes YouTube. Ez egy ilyen vegyes kis, nem tudom mi. És úgy gondoltam, hogy létrehozom. És itt viccek, játékok, erről bemondtam. Azért akartam ezt létrehozni, mert hogy én ennek örülök. És nem tudom, nekem ez tetszik. Hogy például írjatok le pár vicceket, és írjátok le a kommentárokba, hogy mit akartok én elmondjak nektek, vagy megmutassak. És képzeljétek el, hogy én tudok sok viccet. És ti is írjátok meg a kommentárokba a vicceket, például Móriczkás viccek. Én most el is tudok mondani nektek. Legrövidebb hónap. Móriczkát feleteti a tanár. Melyik a legrövidebb hónap? Május. Felé Móriczka. Miért? Mert az csak 5 betű. De én ebben nem értem a viccet. Jó, 5 betűs. Ez egy picit nem vicces. De én tudok még jobban. Szevasztok, én Ákos vagyok, és ez egy teljesen új csatornám, és én azt szeretném mondani, hogy írjatok kommentbe gondolatokat, hogy milyen videókat csináljak, és hát ennyi, szevasztok.